egészségünkre. Kedves nézőink, tudják, nagyon fontos nekünk az önök egészsége, most mégis azt mondom, hogy az emberiség egyik felével foglalkozunk, a férfiakkal. De azt nem mondanám, hogy a nők ne figyeljenek ide, hisz azt is tudjuk, hogy akik a férfiakkal törődnek, azok mi nők vagyunk, és mi szorítjuk rá őket az egészséges életmódra. De már is átadom a szót szakértőnknek, azaz Éliás Tibor természetgyógyásznak. Kedves Tibor, hát mi a baj a férfiakkal, vagy mi bajuk van nekik? Hát, hogyha most mindent el kéne mondanom, akkor nem tudom, hány adás lenne megtelítve elejétől a végéig, de amiért most szót kértem, az nagyon-nagyon fontos. Tehát nem tudom, hogy mennyire figyelik a híradásokat, különösen az egészségi helyzetről szóló híradásokat, de egyre több helyen lehet olvasni, hallgatni, hogy tényleg baj van a férfiakkal. Nem azért, mint a szegénykém, ők akarnának bajt maguknak, hanem valahogy az emberiség most olyan állapotba került, hogy az urogenitális részekkel nagyon komoly baj van. Most beszéljünk egyszer végre őszintén. Tehát, hogyha azt mondom, hogy egy fiatalember, egy 30-40 év körüli fiatalember, amikor az élete teljében van és gyermeket nemzhet, és nem tud, legtöbbször nem azért, mert nem képes, hanem azért, mert nem fogékony. Tehát a spermiumok nem dolgoznak rendesen, más módokat kell találni. Tehát nem a természetes módot. De hogyha azt mondom, hogy a férfiak, tisztelet a kivételnek, olyan bátortalanok, hogy nem akarják, hogy a férfiasságukat bármiféle kritika érje. Tehát nem fogják azt mondani, hogy hova mész apukám, egy pohár vizet inni. Nem, ő a vécére megy, hogy pisiljen, de nem meri az asszonynak megmondani. Szóval, drága hölgyek, fogják meg a frakkukat a férfiaknak, hogy törődjenek többet az egészségükkel, mert amiről most én beszélni fogok, az több, mint nagyon kemény. Tehát én, amikor tanultam az iskolába, mármint a természetgyógyászatot, már akkor foglalkoztunk ezzel a témával komolyan, de amiket én most visszajelzéseket kapok, az egész egyszerűen megdöbbentő. Tehát pláne akkor, amikor van rá megoldás. Csak a férfiak nem akarnak betegek lenni, pedig ha ezt a betegséget nem oldják meg, akkor annak sajnos akár korai halál is lehet az oka. Ki kell mondani, mert addig nem hiszik el, ameddig tényleg a környezetükben nem történik egy-két ilyen eset. Na most én nagyon sok olyan embert ismerek innen a tévéből, meg máshonnan, akikkel egész egyszerűen kiprovokáltam, hogy beszéljünk erről a témáról. És képzeljék el, 10-ből 8-nál kiderült, hogy igen, van probléma. Akkor miért nem beszélünk róla? Hát az asszony meg ne tudja. Miért? Hát az asszony nem az élettársad? Ez egy családi kérdés. Mi is itt a gond? Elsősorban az, hogy nagyon hajlamosak a férfiak a gyulladásos betegségekre. És ez elsősorban az úgynevezett urogenitális, tehát a húgyuti területekre, értsd ez alatt a húgyhólyagot és az ottani egyéb részeket. Márpedig, hogyha ez megtörténik, akkor a húgyhólyag a gyulladás következtében kisebb űrtartalommal rendelkezik, ezért a vizeletet nem tudja sokáig tartani, ezért van az, hogy 2-szer, 3-szor, de van, aki 5-ször kell fel éjszakánként. Hát először is így nem lehet aludni, nem lehet pihenni. Igen. Másodszor, ha ezen nem változtat sürgősen, akkor jön a következő fázis. Most nagyon szépen kérem, hogyha van otthon férfi, terelje ide a képernyő elő, hadd beszéljünk őszintén, mint férfiak egymással. És ha nagyon őszinték akarunk lenni, a 35-40 fölötti férfiak 80%-ánál ez már előfordul. Az okosabbak, ügyesebbek elmennek ugye az urológiára, és megállapítják, hogy mi a probléma. Kapnak is gyógyszert. Na most nem az a baj, hogy ez van, hanem az, hogy nem minden esetben segít az a gyógyszer. És nagyon sok esetben már csak akkor megy el az orvoshoz, amikor már késő. Szentül hiszem, hogy a legjobb az lenne, amikor először érzi azt, hogy nem úgy jön a vizelet, vagy csíp, vagy a vizelés után újra beindul
egy-két perc vagy másodperc múlva. Tehát ezek mind jelzések, mert normál esetben az irány az egy ilyen irány, tehát egy ilyen irány, nem ilyen. Ezek mind jelzések, csak hát ki tud róla? Hát senkinek nem magyaráz el senki, az orvos meg pláne nem ér rá. És orvoshiány van. Különösen az urológia területén nagyon sok orvos hiányzik. Tehát kérem, összetett kezekkel, hogy figyeljenek oda a férfiakra. Ne akkor, amikor már ott van a nagy baj, mert férfiak sose sírnak, így inkább belehalnak, éneklem a Férfi Könnyek című dalba, de akkor még nem tudtam, hogy ez tényleg mennyire igaz. Na most ezt azért mondom el, mert megint egy régi osztálytársam felesége hívott fel, hogy menjek el a temetésre. Hát szóval, Istenem, hát mennyi tragédia kell még, hogy mindenről beszéljünk? Hát most itt vagyunk, és beszélünk róla. Hát remélem, hogy meg is csinálják, mert nekem... Tehát ez elvileg korral jár, vagy van más probléma? Elsősorban korral jár, tehát ez nem teljesen meghatározható, mert már a 30 éves férfiaknál is van, és nem csak tehát egy ilyen vizsgálatnál nem csak az derül ki, hogy igenis, hogy gyulladás van, vagy kövesedés, vagy húgyuti elfertőződés, mert olyan is érezhetnek a fiúk, hogy vizelés közben fáj a húgycső, vagy ég. Legkülönbözőbb jelek vannak. Tehát egyáltalán most nem akarok itt mindenki előtt ennyire kitárulkozni, hogy mik vannak a férfiaknál probléma. Egyáltalán kedves urak, kedves barátaim, kedves férfitársaim, bármiféle ilyen dolog van, tessészes lenni, ha nem akarja a feleségével megosztani, hívjon fel, megbeszéljük mi négy szem közt telefonon vagy személyesen, csak cselekedjen, ne várja meg, amikor késő lesz. Ki kell, hogy mondjam, a statisztika azt mondja, hogyha a férfi, hát hogy mondjam, potencia lanyhul, annak 80%-ig megint csak ez okozza a gyökerét, tehát az indítatás onnan jön el. Nem arról van szó, hogy nem kívánjuk a hölgyeket, vagy nem kívánunk szeretkezni, vagy bármi, hanem arról indul ki, hogy ott probléma van, és ez meggátolja, hogy természetes módon megéljük azokat az élményeket, amiket szeretnénk. Tehát itt ez már két irány, de egy tőről fakad. Az urogenitális rész egyik része, másik része, és sajnos ott van a harmadik része is, hogy nagyon kemény a statisztika. Tehát a húgyúti betegségekkel szenvedő férfiak 80%-a már később megy az orvoshoz. Mert, hát mint azért nagyon sok mindennel, ne bántsuk csak a férfiakat. Na jó, de azért valljuk be őszintén, hogy ez egy eléggé megalázó mozdulat, amikor az orvos megvizsgálja a férfi hát, állapotát. Ez de ezzel jár, inkább ez legyen, mint az utolsó út. Hát természetesen. Na most akkor egy kicsit lépjünk előre, hogy segíteni is tudjunk. Természetesen. Én azt mondom, hogy ha az első jelet érzi, de talán azon gondolkodtam, ki mondjam-e, én azt mondom, hogy 35 éves kortól érdemes volna minden nap egy szemet bevenni egy bizonyos kapszulából, amit tulajdonképpen lehet, hogy feleslegesen szed. De ha nem... Hát feleslegesen nem, mert a gyógynövények, vagy egyáltalán bármilyen táplálék, amit beviszünk, az hasznos. Így van. Na most ennek a kapszulának kétféle segítő lehetősége van. Egyrészt tehát az urogenitális részek, másrészt pedig a potencia. Tehát nagyon sok esetben ennek a következménye az, hogy nem tud helytállni. Ha ezt rendbe teszik, akkor, vagy tesszük, teljesen mindegy, tudok segíteni, akkor az a része is rendbe fog jönni. Tehát az egyik esetek 9. segíti a másikat. Egyik segíti a másikat. Milyen gyógynövényekről beszélünk? Vagy pusztítja a másikat. Mind a kettő igaz. Segíti is, ha csinálja, és ha nem csinálja, akkor pedig pusztítja egyik a másikat. Milyen gyógynövényekről beszélhetünk, ami nyilván egy speciális természetesen keverék? Olyan ritkán hallott és ritkán beszélt, sőt, hát nem is szoktunk a magánéletben ilyen gyógynövényekről beszélni, ennek a nagy része nem is magyar származású. Én nagyon sok ilyet próbáltam meg, ami ezzel foglalkozik, és azt tapasztaltam, én is szedem, kérem szépen,
azt tapasztaltam a visszajelzésekből, hogy ennek van a legnagyobb hatása. Tehát tulajdonképpen emlékeznek, akik régen nézik a tévét, hány éve volt, amikor Katona András itt járt nálunk? Hát bizony már legalább 3. Annál is több. 3-4 éve talán lehet, hogy 5 is. Amikor az utolsó stádiumban volt, és az orvos azt mondta, hogy hát készüljön fel, és csinálja meg, amit még muszáj, mert nem sok ideje maradt hátra. És ő eljött hozzám, mert hallotta egy hasonló beszélgetésünket, és megbeszéltük, hogy mit kell csinálni. Hát jelentem, mai napig is tulajdonképpen rendben volna, de hát ha akkor nem találkozunk, ha nem hallgatja ezt a műsort, ha nem bízik magába, vagy bennem, vagy egyáltalán ebben az egészben. Van egy régi mondás. Doktor curat, natura sanat. Az orvos orvosolgat, a természet gyógyít. Tehát ezek természetes anyagok. Én tudom, hogy vannak olyan gyógyszerek, amit nem lehet természetes módon előállítani, szintetikus kell. De ha lehet, törekedjünk a természeteshez. Tehát ezt a kapszulát minden nap. Mondjuk mi van a megelőzésnél, akkor mennyire van szükség? Ha nincsen semmi baj, akkor egyet naponta. Uh-huh. Tulajdonképpen mindegy, de maximum a lefekvés előtt 1 órával. Uh-huh. És akkor éjszaka, amikor először kell fölkelni pisilni éjszaka. Tehát először is tele húgyhólyaggal nem fekszünk le. Ezt már gyerekkorban meg kell tanítani a kislányoknak, kisfiúknak, hogy mindig ki kell menni pisilni. Ha ennek ellenére éjszaka föl kell kelni, ott már baj van. Ott már olyan tehát baj van. Tehát az egy jel, hogy... Nyugodtan engem fölleti, könyörgöm. Reggel 9-től volt már, aki reggel 7:30-tól hívott, de olyankor én nagy nehezen végre alszom. És este 9-ig, ahogy a Glóriát is. És hétvégén, ha lehet... Tehát ne. Akkor mikor hívjanak? Hát hétközben, reggel 9-től este 9-ig. A megelőzés lenne a legfontosabb, mert a statisztika azt mutatja, hogy a férfiaknak a 80%-a ebbe a probléma valamelyik ágába beesik. De ha az egyik jön, és nem gondoskodunk, hogy az rendbe jöjjön, akkor jön a másik. Igen, kérem szépen, a potenciál is lehet segíteni, mert van, akinek előbb jön a potenciális probléma, aztán jön a másik, vagy fordítva. Bármelyik jelentkezik, hívjanak, segítünk. De megelőzés volna, még egyszer mondom, a legjobb, azért is hívhatnak. A második, amit szeretnék a férfiakkal kapcsolatban mondani, én nagyon tiszteletbe tartom, hogy mindenki azt csinál a maga egészségével, amit akar. De az, hogy a cigarettázás olyan mértékeket öltött, annak ellenére, hogy 2000 forint fölött van egy csomag cigaretta, hogy egyszerűen nem is értem, hogy azért dolgozik, hogy megölje magát. És a férfi problémák ezek, nők is dohányoznak, sajnos, de hogy egy férfi egy nap alatt elszívjon 1-2 csomag cigarettát. Ezzel a szervezetében rengeteg olyan problémát okoz, amit aztán később nagyon nehéz helyre tenni. Megint csak emlékezz vissza, volt egy úr, aki rendőrnyomozó vezető volt, és ő naponta 2,5 csomag cigarettát szívott, és bevallása szerint 8-12 kávét, meg ilyen 2-3 felest naponta. Aztán, amikor nyugdíjba ment, olyankor a legtöbb, aki ez egy nőférfinál egyáltalán így van, majd ha nyugdíjban leszek, úgy pihenek, így pihenek, stb. A nagy hajtásnak vége, hazamegy, leül, nézi a tévét, fekszik, alszik, semmit nem csinál. Az az ember, aki hozzászokott ahhoz a tempóhoz. Na most furcsát fogok mondani. A szexualitás és az e fajta semmit nem csinálás ugyanazt fogja hozni, azt fogja vonzani, hogy jelet ad a hipotalamusznak, a kisagynak, hogy én már befejeztem, én már nem akarok élni. Mert az ember a utódnemzésre jön létre, és addig él nagyjából, ameddig a gyerek, illetve az unoka felnevelkedik. De ha abba hagyjuk azt a fázist, amikor ezt a feleségünkkel kellemesben csináljuk, akkor jön az első utasítás, hogy én már bezártam a kaput. Elegem volt.
De hogyha jön még hozzá az is, hogy hát most már nyugdíjas vagyok, most már nem csinálok semmit, akkor az elhízás, az elbutulás és az elmúlás következik. Tehát én nagyon szépen kérek mindenkit, valami munkát, valami hasznosat, valami olyat, ami leköti az embereket, ezt intenzíven kéne, hát én is 71 éves vagyok, de soha az életemben ennyire aktív nem voltam, mint most, mint egy 40 éves. Hát nagyon szépen köszönjük, Tibor. Kedves nézőink, ezzel vége mára a Te a Glóriával adásának. Nagyon sok mindenről beszélgettünk, az egészségünkkel kétszer is foglalkoztunk, és hát nagyon szép dolgokat is mutattunk meg, előre felhívtuk a figyelmüket nagyon sok eseményre, úgyhogy bátran hívják a műsor állandó telefonszámát, ha információra van szükségük, ez pedig így hangzik, 0620 9 340 330. Reggel 9-től este 9-ig próbálkozzanak többször. Előbb-utóbb biztos, hogy egymásra találunk a telefon két végén. Természetesen ajánlom az ismétléseket is, hogy ne bánkodjanak, ha valamiről lemaradtak, vagy jó lenne még egyszer megnézni, mert nehezebb téma volt. Tehát a szerda este 20 órai főadás után kérem, hogy nézzék meg a csütörtök hajnali 3:30-es első ismétlésünket, vagy csütörtökön kora délután, ebéd után 1:30-kor meg lehet nézni megint ugyanezt az adást, aztán szombaton 18 órakor, valamint vasárnap reggel 8-kor, ezzel vége a hétnek, és jövő héten kezdünk megint szerdán este 20 órakor. Nézegessék a Facebook oldalunkat, vagy éppen barangoljanak a weboldalunkon www.teaglóriával.hu. Én kívánom, hogy pihenjék ki az ünnepek fáradalmait, fogadják meg azt, amit szakértőink tanácsoltak, és jön a jó idő, lehet kimenni a szabadba, vagy ahogy a szakértő hölgyünk tanácsolta, táncoljunk, ugrabugráljunk, Tibor mondta, hogy mozogjunk, tehát mindig ugyanaz a vége, hogy ezeket nem árt csinálni. Kedves nézőink, kívánok Önöknek nagyon szép hetet, és sose felejtsék el Tibor mondását. Éljenek egészségesen!